Sajnos ilyen természetjelenségek miatt a mérkőzés félbe kellett, hogy szakadjon. Rizikoztuk a sérülést, de viszont azt, hogy most visszatértünk egy ilyen az életem belső ilyen hosszú mérkőzésre, hogy 20 percre vagy 23 percre Zalaegerszegre, de nagyon jól fölkészültünk, és nem szerettünk volna lebecsülni semmilyen apróságot ezen a mérkőzésen, és ott szerettük volna folytatni a mérkőzést, ahol abba hagytuk a második félidőt, ami szerintem számomra sokkal sikeresebb volt, mint az első félidő. Ez sikerült is, avval a céllal jöttünk, hogy magasat letámadjuk az ellenfelet, ne adjunk sok teret a Zalaegerszeg labdakihozatalnál, ez sikerült is, elég pontatlan volt a hazai csapat, mivel nyomás alá tettük az ellenfelet, mindjárt a labdakihozatalkon, és a végén még sikerült még egy gólt a végén egy ellentámadásból, amire nagyon örülök, és abban a pillanatban nekem nagyon fontos az, hogy másodszor visszatértünk, és sikeresen tudtuk nyerni ezt a mérkőzést, egy nem könnyű ellenfél ellen, mint az Zalaegerszeg.